2,5, Két liter. 2,2 tudtunk gólban. Két Ja. liter, hát. 3 sorokot ittam ott kívül. Szervusz! Olyan büdöset. Olyan büdöset. Nem szarod van büdös, nem néztük ott a büdös Vissza már. már. Szegény Ackermann ott aludt az utolsó előtti nap. Milyen jól szórakoztunk. Jó. Láttuk, hogy jól szórakoztunk. Jártuk, tudod, a tábortűz, meg ilyesmi. Hallod, Ervin? Meg ráestetek a fára. Meg oda-vissza, meg... Kérdem, fogom a flakonsört magamba, odafordulok, kérdem, Ervin hol van? Az. 2 perc múlva, hé, humman az a sör! Ja, Dalogádnak megmutatjuk. Mit? Apád jól elhúzott. Ja. De mi a rátnak? Nem tudom. Látta itt már autó, motor, mi nem? Megártott neki a hangozene meg a bort. Mondta, hogy megyen zene, egy fasz. Ivott legalább. Mindjárt felhívva, fiam, gyere már húzassunk! Vagy hol? Nem fogok kinézni. Jó, hogy reggel sok a leves már neve. Szervusz! Nem eztek húsos leves, jó, húsos, tele van hússal, meg amit hazahoztunk a húst, Ja. amit húst hazahoztunk. Amit megettünk, csak a micsót. Megetted a palcsot? De a szalámit? Mi? Most te haza! Hogy egyébként haza? Meg a csirkesomba! Aj, ezt nem ilyen foglottál, az dugod. Röppiszoron. Ez a jobb sör, szervusz! Gyertek, most már mindjárt. Hát több van otthon, mint ott. Legalább. Még olajat valaki haza kéne vigyen. Arra egy liter. 2. Isztambul. Ó, szerusz. Ó. Nagyobb hangzanak. De nincsen kedvem állítani. Fog meg hamar vele. Fog meg hamar vele. Mintha nem vezette volna, még úgy csinálod az Adi. Most gecirottál. Hát most mit csinál? Jó, nem. Eszemben. Mi van, már tűzbe volt, jobb a levesbe.